Na, sziasztok! Ez a... nem mutatom, várjátok. Ez a Mesterem C Sky PvP 1. Igen, és akkor azt szeretném, hogy szeretnék magamnak venni rangot, de nem akarok rá pénzt költeni. Ezért azt gondoltam, hogy amit összeszereztem cuccokat, az, hogy ti esetleg megvennétek. Mindegyik eladó, nem kell egybe megvenni, hanem külön-külön is meg lehet venni. Látjátok, ez például egy full optos sí, nagy ugrás poti, külön-külön is lehet, külön-külön is lehet bét adni érte. Akinek megtetszik, az írjon a videó alá, vagy nekem privát üzenetbe, és elviheti. Előre nem adok, mert már megtapasztaltam, hogy milyen az átverés, úgyhogy előre nem. Na látjátok, ugye például mindjárt mutatom, diacipőt rangtalannak, ugye nekem nincs rangom, ott, nem mutogatok már, azt, hogy nem látjátok, ugye nekem nincs rangom, hol van? Itt, mindenható tud lehívni, és hogyha nektek nincs mindenható barátotok, vagy nem tudtok megadni a diaszettest, akkor ennyibe kerül 8 darab diacipő. 16 000 jelen nincs, diagatya az ritka. Meg ez. És látjátok? Én összeszedtem 3-at. Erőpoti. Azt ingyen adom nektek. Ez például nem, mert ez csak titán félisten tudja lehívni a két potival. Full optos síet meg maga enchantoltam, úgyhogy az is eladó. Na, de kezdjük el. Ja, igen, azokhoz nem nyúlok hozzá, mert azt nektek eladom, ha nem jelentkezik senki, akkor kidobálom. Na jó, azért nem. Benhagyom. Jó, ez köcsög. Na. Go. Ja, vegyük elő a kardot, ezt kidobjuk, mert ott van egy kőkard. És jaj, gyere ide! Ez csalás, ez csalás! Yeah, nem lett tövé a cuccom. Bocsi. Na. Indulj el, lelöklek. Nem? Na akkor. Most fogom magam. Elmegyek aranyalmáért, és 64 darabot eladok 10 bért. Jó, nem bántott. Majd lesz LOL videó. Hoppá. League of Legends. Hoppá. Na jó. Nem. Piszkálom. Na. Lesz Counter Strike. Sokféle hülye játék. Amit ti szeretni fogtok. Emelhetőleg. Ne es le! Tényleg köcsög. Nem beszélünk csúnya. Na. Őt nem szeret engem, ezért lelöktem. Nem éneklünk. Ez nem is éneklés, nem is tudok énekelni. Na. Manimva. Csak 500. Kösz, annyi volt. Feladom nektek 10 bért. Na jó, nem. Ezt megtartom, ezt, hogy megeszem. Ide. Na, látjátok milyen jól néz ki, csak diagatyám nincs. Ezt nem tudok eladni nektek. Úgyis leesik? Nem esik le. De az, hogy ugrálta végig? Csicska. Na. Hé!
akartam elökni. Igen, közben zabálok, azért beszélek így, ahogy. Simán lelökném, hogyha lenne hátra kettes diakardom. Azt miért nem öltétek meg? Engem most miért löksz le? Hiszen én szeretlek. Na jó, nem. Fúj, nem vagyok buzi. Na jó. Adjuk el ezt a gyerekes beszélgetést. Na, köszönöm. Valami kard jó lenne. Mi a tököm? Na, így már jó. Kard... Júj! Na jó, mondjuk abba ezt a hülye hangeffekteket. Damn the boy, motherfucker! Na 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 na, nem szeretlek. Esett nem. Na, ugye? Akkor ezek eladóak beér, külön-külön is lehet. Fullott a sí. Tűzállóság 3, törhetetlenség 3, ez mondjuk jó lesz szar. De eladó mindegyik. Na, megyünk Gombaszigetre. Ő se szeret minket. Na. Nem mutatja az időt a Fraps? Nem. Jaj, köszi. Menj ide! Simán le lehet lökni. Meg is ölném a... Full DSL-be, védelem 4-es volt, ide teleportáltam. Már mutatom mi volt. Volt nálam 16 darab, nem, 2 darab aranyalma. Enchantolt. Jó. A full V4-es set, élesség 5, szikra 2, hátra 2, így mentem, zsupsz, leestem. Ugyanígy. Na akkor, hogy befejeztem a Skype PvP-t. De itt szerettem, hogy eladjam a cuccaimat. Most van 420 B. Gyere ide! Ne! Ő se szeret engem, látjátok? Ne, basz! Na. Köszi. Jaj, szegény lefagyott, nem. Csicskakölök! Csicskakölök, mondom! Ne! Mondom, csicskakölök! Mekkora csicskakölök! Nem, meg fog halni! Nem. És eljutottam. Hát, engem egyszer kilőttek a falon át. Na látjátok itt? Oda. Hát, figyelj, de menő. Ott fog jönni egy csávó. Hoppá! Az mi? Úgy laggol, mint állat. Basszattás, kifogytam. Gyorsan ide menekülök, mert itt nem tudnak bántani. Yeah. Na jó, hagyjuk abba. Oda megyek. Mi volt? Ez mi volt? Ott kempelt. Ez MH. Fogadjunk. Ott a hógolyó kezében. Igen, MH. Az mi? Mi van a szerúval? Mi van? Kocsog lelöklek! Gyere ide! Té Tamás. Na, akkor. Mindjárt, várjatok.
Akkor én XD Dávid. Na, Dávid lettem volna, és ez a Mesteremci Sky PvP. Egyes szerver. Köcsög.